Csukás István, Sün Balázs. Erdőszélen, erdőszéli töltövében volt egy ház. Abban lakott 7 Sün testvér. Sün Aladár, Sün Piroska, Sün Adórián, Sün Dorottya, Sün Demete, Sün Tihamér, a legkisebb Sün Balázs. Hogyha jól bevacsoráztak, szűk lett nékik az a ház, s előfordult ilyenkor, hogy kívül rekedt Sün Balázs. Furakodott, nyomakodott, morgolt perel dühöngve, semmit sem ért, mit tehetett, lefeküdt a küszöbre. Telt az idő, múlt az idő, éjre éj és napra nap, egyre többször fordult elő, hogy a házból a legkisebb kimaradt. Ebből elég, torkig vagyok, kiáltott fel Sün Balázs. Sokan vagyunk, s kicsi nékünk ez a ház. Éppen ezért én elmegyek. Szerbusz néktek, 6 testvér, Sün Aladár, Sün Piroska, Sün Adórián, Sün Dorottya, Demeter és Tihamér. Miután így elbúcsúzott, fogta magát, elindult. Lába nyomán porzott a véngyalogút. Így baktatott, így poroszkált, szomszéd tölgyig meg sem állt. Ottan aztán sürgött, forgott, árkotásott, falat emelt, tetőt ácsolt, ajtót szegelt, s mire a nap leszállt, épített egy kaibát. Ígyni, mondta, most már végre kényelmesen alhatok, nem tolnak ki a küszöbre a nagyok. Falevélből ágyat vetett, kényelmeset. Belé feküdt, hortyogott, hogy csörögtek, remegtek az ablakok. Éjfél tájban vihar támadt, hajlítgatta a vénfákat, fújt a szél, nagy zajalám, s arra ébredt, hogy zörögnek a kaiba ajtaján. Ki az? Szólt ki fogva cogva. Ki kopogtat ének idején? Mi vagyunk az, szólt a kintről. Mi vagyunk a 6 testvér, Sün Aladár, Sün Piroska, Sün Adórián, Sün Dorottya, Demeter és Tihamér. Elvitte a szél a házunk, engedjél be, ázunk, fázunk idekint, csuromvíz a kabát rajtunk és az ing. Jól van, jól van, szólt Sün Balázs, jövök már. És fordult a kulcs, nyílt a zár. Betódultak mind a hatan, tele lett a kaiba. Kérdezte is Sün Tihamér. Mondj csak, testvér, nincs csak ez az egy szoba? Lefeküdtek, elaludtak. Arra ébredt Sün Balázs. Újra kicsi lett a ház. Mert az éjjel ide-oda lökődve, kiszorult a küszöbre. Ejnye, mondta fejvakarva. Mit tehetnék? Megnövök. Akkor talán nem lesz ágyam, nem lesz párnám a küszöb.